Üdvillő módon mindenkinek! Ismerős az érzés, amikor elmész sátorozni, és már másnap gyakorlatilag valami kis langyos vízben úszkál a vaj, meleg a sör, minden kiolvadt. Szerencsére már 2026-ot írunk, amikor már kaphatók olyan hordozható hűtők, amik garantáltan nem fognak leolvadni, sőt, ez nem csak egy hűtő, tehát itt nem kell összekeverni a dolgot egy Peltier elemes hűtővel, ami csak hűteni tud, ez egy hűtő és fagyasztó. Egy 45 literes kombinált hűtő-fagyasztóról beszélünk, amit egyébként tudunk használni csak hűtőnek, vagy csak fagyasztónak is. Hát elég méretes egyébként maga a doboz, ameddig nincs benne sok cucc, addig ugye még könnyűnek is mondható, de egyébként gondoltak a szállíthatóságra. Van egy masszív foggantyú a hátulján, természetesen kerekekkel ellátva, egy masszív foggantyú az elején, és természetesen van egy hosszabb kihajtható foggantyú, amivel egyébként ugye könnyedén guríthatjuk. Az elején kapott helyet a csatlakozó, némi kis hűtőráccsal, kapott itt is egy kis hűtést, természetesen itt a másik oldalt is. Hogyha kinyitjuk, kapásból kapjuk a 2 rekeszt, egyik oldal fagyasztó, másik oldal hűtő, vagy ha kivesszük a elválasztót, mi tudjuk beállítani, hogy csak hűtő legyen, vagy csak fagyasztó legyen. Természetesen a hőmérsékletet is mi adjuk meg, hogy pontosan mennyi legyen az annyi. Az ajtóba egyébként belerejtettek egy vágódeszkát is, tehát még ennek is van itt gyakorlatilag szépen helye. Kapunk itt még egy csomagot, ami egyébként tartalmazza a többi tartozékot. Egyrészt a manuelt, egyébként 3 méretben elérhető, 35 liter, 45 liter és 55 liter. Hálózati tápkábel, tehát 230 voltról. Ebben az esetben kapunk hozzá egy tápegységet, ami egyébként 14,5 voltot csinál, 60 watt, azt mondja, 59,45 egész pontosan. De kapjuk hozzá a szivargyújtós csatlakozót is, amivel könnyedén tudjuk egy járműben üzemeltetni, vagy akár egy hordozható energiaállomásról is. Nagyon fontos, hogy 12, illetve 24 voltról is üzemeltethető közvetlen, tehát nem szükséges további inverter, stb. Amíg hozzánk eljut a hűtő, addig minden pozitúrába is lesz a szállítókocsin, szóval, hogyha tényleg hozzánk érkezett, akkor tegyük talpra, és legalább 12 órát várjunk az első beüzemeléssel. Nézzünk egy kis technikai paramétert. Ugye 12 és 24 voltról tud üzemelni a hűtő. Egyébként ugye átalakító segítségével 100 és 240 volt váltakozóról is működik, de ugyanúgy 12 voltot adunk neki névlegesbe. -20 és 20 fok közé lehet beállítani a hőmérsékletet. R600A a hűtőközegünk, 45 wattos a teljesítményfelvétel, alapvetően 12/24 voltról működik, de 30 voltot nem meghaladóan, ez nagyon-nagyon fontos. Azt mondom, hogy egy hordozható erőműről fogom meghajtani, és megellenőrizzük, hogy 0 fokra valóban le tud-e hűteni negyed óra alatt. Amint az látható, nem üzemelt sem a powerbank, sem a hűtő, tehát ugye szobahőmérsékletű minden alkatrésze egyébként. Itt látható az előbb, hogy fogtam itt a elválasztót, most benne fogom hagyni egyébként. Tehát szobahőmérsékletről indulunk. Nézzük akkor az első indítást. Lezárom természetesen. Elindítom az erőművet. Megjelent a kijelzőn valami. De úgy látom, hogy nincs bekapcsolva, úgyhogy az érintő gombot hosszan nyomva tartom. Valami már történt. Akkor beállítom 0 fokra. Fogaskerékikon nyomom. Ja, így meg tudjuk változtatni, hogy Celsius vagy Fahrenheitet mutasson. Elvileg be vagyunk állítva, tehát maximum fog működni. Jelen pillanatban villog a Bluetooth jelünk, tehát hozzá tudnánk csatlakozni is egyébként.
Azt hiszem, hogy 1 percnek kell eltelni ahhoz, hogy beinduljon a kompresszor. Szóval nincs más dolgunk, mint várni. Elindult a kompresszorunk egyébként. Hallgassuk meg a hangját, közelebb viszem a kamerát. Én úgy látom, hogy, és érzem, hogy egy ventilátor itt szív be levegőt, és itt elől fújja ki, és oldalt is fújja kifele. Tehát most szépen elindult a hűtési fokozat. Na a lényeg az, azt mondta, hogy egy negyed óra múlva ez 0 fokon lesz. Hát láthatjuk, hogy 11 óra 26 percet írunk, amikor elindult. Egy negyed óra múlva meg fogjuk nézni hőkamerával, hogy mi történt, vagy mi nem történt. Azt egyébként meg tudjuk nézni már most is, hogy a teljesítmény felvételünk 12 volton 24 watt, úgy, hogy most jár a kompresszor. Közben eltelt a negyed óra, és saját bevallása szerint 9 fokig jutott. Itt van tehát az erőművünk, láthatjuk, hogy most már működik is. Lent pedig láthatjuk, hogy előszívja be a levegőt, és itt a másik oldalt fújja ki, meg hátrafelé is fúj ki. Egyébként hőszivárgást nem látok sehol, tehát egyöntetű a készülék. Látható, hogy nem nyúltam hozzá, tehát nem nyitogattam, hogy rontsam itt a hatásfokot, ugyanis hogyha hozzáérek egy kicsit is, annak nyoma van. Tehát az a helyzet, hogy annyira könnyen megváltoznak itt a dolgok. Na de nézzünk be, hogy mi történt itt belül. Aha, -6, -8 fok. Látjuk egyébként a fűtőszálat a hűtőzónába. Egyébként 13-14 fokosnak mondja ez az oldalfalat. És ott van a másik oldali hűtőzóna, -19 fokos per pillanat. Ezen az oldalt is van egyébként. -16, és ezen az oldalt is van. Akkor gondolom, hogy itt is lesz. Igen, itt is van ezen az oldalt. Tehát így oldja meg, hogy ő a fagyasztó. Hideg van azért benne. Mondjuk annyi, hogy hideg van. 0 fok. Alól megvan a 0 fok, hát 1,1, 0. Persze így, hogy szellőztetek, nem csoda. Ez kemény. Tehát azért csinálja a dolgát, nagyon szépen teszi. És igaz, az első lehűtés, ami nehéz, aztán már könnyű tartani a dolgokat. Van itt egy kis kenyér, ezt be kellene hűteni, viszont nem muszáj nekünk fagyasztó módban menni. Kiveszem innen ezt a elválasztót, beteszem a kenyeret. Hú, hát ezt úgy nyelnyeltem, mint a húzat. Nem semmi. Innentől kezdve egyzónásak lettünk. A hűtő rendelkezik telefonos vezérléssel is, illetve ez a változat. Egyébként egy pár euró különbség van a normál és a bluetoothos verzió között. El fogom indítani a hűtőt egy hosszú érintéssel. Innentől kezdve, hogy villog a Bluetooth ikonunk, elindítjuk a Smart Life alkalmazást. Az fontos, hogy legyen Wi-Fi bekapcsolva, mert különben nehezen fogjuk tudni hozzáadni. Azt mondom, hogy hozzáadás, és gyakorlatilag szépen Car Fridge hozzá is van adva. Készre nyomok, innentől kezdve már telefonon is látjuk egyébként a hűtőnket. Láthatjuk a beállításunkat, hogy per pillanat 8 fokra van beállítva, 6 fokos bent a hőmérséklet. Le tudjuk ugye zárni a kijelzőt. Fontos, hogy nem csak applikációról lehet vezérelni, hanem mindent elérünk ezen érintő gombok segítségével is, azaz a fel- és a lenyilat tartom érintve, így kivettem a zárat gyakorlatilag, 2 érintésre át tudom állítani Eco módba, el is mentette, hosszú érintésre egyébként át tudom állítani Celsiusról Fahrenheitre, ha szeretném, és itt is be tudom állítani, hogy high, medium vagy low legyen, hát maradhat high-on gyakorlatilag. Ha nem nyomunk semmilyen gombot, akkor abba hagyja a villogást, és le is zárja egyébként ezeket a gombokat, hogy véletlenül ne tudjuk itt elnyomkodni. De most akkor itt van nekem egy ilyen feszültségű mérőke, ami egészen pontosan meg tudja mondani wattórára,
hogy pontosan mennyit fogyaszt. Most normál hűtőüzemmódban vagyunk, egyébként 5 fokra vagyunk beállítva. A lényegi körünk az az, hogy este 9 óra 21 percet írunk, szóval holnap este fogjuk látni a pontos végeredményt, nem csak satszoltat. Eltelt a 24 óra. Nézzünk egy eredményt. Pont működés közben vagyunk. 0,11 kWh, ami azt jelenti, hogy 110 Wh környékén vagyunk. Kerekítsünk felfele, legyen 120 Wh. Én azt mondom, hogy ez egy nagyon jó érték, így hűtő formába. Itt van egyébként a dátum, 5. hó 5-e. Szóval most azt fogom csinálni, hogy visszarakom a közbetétet, és megnézzük fagyasztó és hűtőüzemmódban, hogy szintén 24 óra alatt mit fogyaszt. Na meg, hogy lefagyassza-e azt, amit beteszek. Most pedig csinálunk egy ilyet, hogy kinullázzuk itt a mérőkét, tehát hogy nullát mutasson. -18 fokra állítottam a bal oldalt, a jobb oldal az meg 10 fokon maradt egyébként. Na, lássuk, hogy állunk. Itt van bent tehát egy néhány kis ital. Egyébként van ott ilyen dobozos is, meg nem dobozos is. Ez ilyen csúnya zérós egyébként. De tesznek jó lesz ez. Tehát neki nem szabad megfagyni. Van itt bent egy kis fagyasztott áru. Lehetné ez mondjuk valami mirelit akármi. Van még egy mirelit akármi. Ez meg csak be volt hűtve már tegnapról is. Egy kis citromos víz. Hát nem citromos víz, az csak sima csapvíz, de érted? Már csak egy pár perc híja van, hogy elteljen a 24 óra. Ugyanis 6-át írunk, este 9 óra 19 perc. Na most röviden a lényeg. Egyrészt 580 Wh, vagy 0,58 kWh, ahogy tetszik. Viszont egész nap ment a hűtő, folyamatosan nem tudja magát 18 fokig lehűteni, vagy legalábbis így, ilyen körülmények között, amit én biztosítottam, neki nem sikerült. Egy autóban még jobban nem fog neki sikerülni, ez szobahőmérséklet volt. Viszont ugye este 7 órakor beállítottam -13 fokra, ezáltal egyrészt a jobb oldalunk az 0 fok fölé ment, és tudott szünetet tartani a készülék. Tehát most nem megyen egy fuzonba folyamatosan, állandóan. Úgyhogy azt fogom csinálni, hogy kinullázom, hogy lássuk, hogy körülbelül mennyit fogyaszt, úgy, hogy most olyan értékre van beállítva, amit tud tartani, és tud szünetet is tartani. Konkrétan egyébként így nézünk ki. Még nincs teljesen megfagyva a víz se. Hát nem tudott lépést tartani. Tehát ha fagyasztott árut teszel bele, nem olvad ki, viszont maga a víz nem tudott teljesen átfagyni, úgy, mint a másik fagyasztott, amit hoztam. A jó hír az, hogy nem fagyott meg egyébként sem a cider, és úgy látom, hogy sem a sör. Jó, ez mindenképpen egy jó hír. De az a helyzet, hogy ebbe túl hideg van így, ebbe a formába. Tehát ahhoz, hogy itt pozitívba menjen a hőmérséklet, tehát hogy egy zöldség ne fagyjon meg, ahhoz itt egy ilyen -10 fok környékére kell beállítani, és akkor tud tartani majd szünetet is. Nekem most -13-ra van téve, de próbáljuk is meg, hogy lejjebb vesszük egy kicsit. Tehát beállítom -10 fokra, és na, már tart is szünetet, és meg fogjuk nézni akkor, hogy mennyi fogyasztásunk lesz. Bőséggel eltelt a 24 óra, már este 10 órát írunk, 5. hó 7-én. Nézzünk egy kis eredményt. -9 fok a fagyasztó, 3 fok a hűtő. Na és akkor egy ilyen pontos eredmény, 0,26 kWh, 260 Wh, hát egy fél órával túltoltuk. Na de nézzük csak ezt a dolgot akkor, hogy mi történt itten. Természetesen 3 fokon nincsenek megfagyva az italaink, mert miért is lennének.
De az a víz, ami nem volt megfagyva tegnap, az most már megvan. Na így, hogy megvannak a tapasztalatok, akkor most már el lehet mondani, hogy ha csak hűtőként használjuk, akkor extra takarékos. Hogyha hűtő és fagyasztóként szeretnénk használni, akkor ez a -10 fok körüli beállítás lesz a nyerő, hogy a hűtő oldalon is fagypont felett maradjon a hőmérséklet, de még ebben az esetben is nagyon takarékosnak mondható, a 260 wattórával. Nyilvánvalóan arra rá kell számolni, hogy ha ez egy meleg autóban van, vagy ugye nem egy szobahőmérsékleten, akkor ezek az értékek emelkedhetnek valamelyest, de tök jó egyébként, hogy tényleg ránk van bízva, hogy mit szeretnénk csinálni. Én azt mondom, hogy ha valakinek tetszik, szíve joga, egy link lesz a leírásban, hozzá egy kuponkód is természetesen. Mindenki vegye, ahogy kívánja. A következő videóig is. Na csá!